Sziasztok, Ercsői Dani vagyok, és ez itt a Lecsengés. Ezúttal egy egészen rendhagyó epizóddal készültünk nektek, méghozzá egy pécsi cimborám, Lokodi Ákos séf jóvoltából, aki egyébként hosszú élete folyamán már minden volt, csak akasztott ember, nem? Ha jól tudom, akkor a könyvdizájn és a tördelés és a nyomdatechnika felől és a szerkesztői lét felől érkezett a szakács létbe, remélem nem sértem meg ezzel a szóval, hogy szakács, mostanában minden menő szakácsot séfnek kell hívni, de mindegy, ez kb. Ugyanezt jelenti, vagy talán a séf az inkább a konyhafőnök, aki egyébként rohadt jól főz, na mindegy, szóval ehhez annyira nem értek. De lényeg a lényeg, hogy a Lokodi Ákos egyrészt tök jól főz, másrészt saját hústermékei vannak, amikkel már évek óta elkápráztatja a nagy érdemüt, és most pedig piacra fog dobni, vagy már talán piacra is dobott egy fűszerkeveréket, ezt a fűszerkeveréket, aminek az a neve, hogy Lokodi Chefs AMR, AMR Rub. Premium Quality All Meat Rub. Majdnem angolul folytattam. Szóval ez arra való, hogy bepácoljuk vele a húst, vagy esetleg csak bedörzsöljük vele a húst, és utána grillen, nyílt lángon, vagy ha semmi ilyen nincs itthon, meg például itt nálunk nincs ilyen, akkor egész egyszerűen, és green eggünk sincs, akkor egész egyszerűen csak egy serpenyőben, vagy egy sütőben kisüssük. Szóval, nézzük, hogy milyen illata van, miután kibontottam. Hát első blikre ilyen füstös. Füstös, sós füstös illata van. Kicsit olyan, mint amikor a paprikát, a kápia paprikát egy kicsit megpörkölöd. Vagy megrillezed. Aztán, minthogyha egy pici gyömbér is lenne benne, de hát remélem van itt egy kis segédlet. Nézzük meg, hogy mi van benne. Azt mondja, hogy a séf... a séf nem írja rá, hogy mi van benne. Persze, elpértjen rá. Szóval, ő Lokodi Ákos. Szia, Ákos. És... lehet, hogy itt rajta van. Aha. Őrölt csemege és pritamin paprika, vörös hagymapor, fokhagyma, zúzott kakukkfű, majoranna, fekete bors, fehér bors, rózsabors, zöld bors, kömény, koriander, gyömbér a gyömbérre, ráhibáztam, és szerecsendió, só, füst kivonat. Miből vonod ki a füstöt, és utána hogyan adod ezt hozzá? Ennek utána kell néznem. Árulnak a boltban füst kivonatot. Szóval antioxidáns, és nincs hozzáadott cukor. Ez jó hír cukrosoknak. Szóval ezt akár szabadon is fogyaszthatjuk. Mint például én így. Egyértelműen sós. És ízben megint csak füstös paprikás, de itt a gyömbért nem érzem. Egyből beindult egy elképződés. Kíváncsi vagyok, hogyha ezzel mondjuk egy csirke mellett gyorsan megsütök, akkor milyen bort tudnék hozzá párosítani. No, lássuk! Készült, aminek el kellett készülnie, hát egészen kiválóan lehet dolgozni ezzel a fűszerrel, és hát nézzétek meg, hogy milyen csodálatos végeredmény született. Nagyon jól feldobja a csirkét, nem kell egyáltalán sót használni hozzá, és
ez a füstösség, ami a fűszer eredeti illatában érződött, és ízében is, az nagyon szépen kisimult, és nem tolakodóan ül rá az alapanyagra, hanem inkább csak egy kis fűszerként a háttérben kiegészíti azt. Szóval egészen jó lett a végeredmény, gratulálok Ákos, Lokodi úr, és ha már egy boros csatornán vagyunk, akkor kibontottam hozzá a soproni Stubenwolnak egy szűretlen, limitált szériás rozéját, ami, hát nézzétek meg, így néz ki, kicsit ilyen schilleres, úgyhogy kíváncsi vagyok, hogy ehhez ez vajon hogy megy. Megyszörp és eperszörp párhuzamosan az illatban. Krémes, nagy testű, széles korty. Úgyhogy azt gondolom, hogy ehhez a grillezett húshoz a Lokodi féle fűszerkeverékkel minden bizonnyal jól fog menni. És nem is tévedtem. Egy ilyen szűretlen, nagy testű, több éves, tehát érlelésre szánt rozé, akár fahordóból, gyönyörűen kiegészíti a csirkénél ezeket a fűszeres, akár nyílt tüzön keletkező aromákat. Szóval, kóstoljátok meg Lokodi séfnek az új fűszerkeverékét, nem csak csirkén, hanem bármi máson, bárányon, marhán, disznón, és igyatok hozzá egy tök jó Stubenwol szűretlen rozét, mert az nektek jó lesz. Cheers! Just seated in Mount Zion, it rules all creation, yeah. A lecsengés csak egy YouTube csatorna. Ha ennél is jobban érdekel titeket a borvilága, akkor iratkozzatok be a Borkollégiumba, ahol olyan felkészült és szuper jófej oktatók várnak titeket, mint például én, Tali a Borkoliban. Aki kedvet kapott, annak csak jelzem, hogy ez a fűszerkeverék csak az első a sorban, több is várható Lokodi úrtól. Szóval figyeljétek a sévkezét, mert csal.